A hálózati adattárolók, vagyis a NAS-ok egyre népszerűbbek otthoni és irodai környezetben is, de sokan belefutnak abba a csapdába, hogy bár komoly összeget költenek egy modern rendszerre, az mégis lassúnak érződik. Ennek az egyik leggyakoribb oka nem maga a NAS processzora vagy memóriája, hanem a háttértár, amin az egész rendszer fut. Ha még mindig hagyományos, forgótányéros merevlemezt használsz rendszermeghajtóként, az olyan, mintha egy sportkocsit vontatnál egy biciklivel. Hiába van mellette néhány SSD is, az operációs rendszer és a szolgáltatások tempóját az a lassú Winchester fogja vissza. Ráadásul ezek a hagyományos lemezek nem csak lassúak, hanem zajosak is, ami egy halk irodában vagy otthoni környezetben kifejezetten zavaró tud lenni. A legegyszerűbb, mégis leghatékonyabb lépés, ha teljesen száműzöd a HDD használatot, és áttérsz kizárólag SSD alapú tárolásra. Ez nem csak gyorsabbá teszi a fájlokhoz való hozzáférést, hanem csökkenti a válaszidőket és javítja a rendszer általános reagáló képességét. Ha viszont nagyobb kapacitásra van szükséged, és nem engedheted meg magadnak, hogy minden SSD legyen, akkor legalább a rendszer partíciód alatt legyen SSD, és csak a ritkán használt, archiválásra szánt anyagokat tartsd Winchesteren. Az SSD áttérés költséges megoldás, de bizonyos esetekben megérheti. Egy másik hatékony gyorsítási lehetőség a cache meghajtók használata. Sok NAS modell támogatja M2-es NVMe SSD gyorsítótárként való beépítését, de egyre több gyártó engedi már, hogy ezek a villámgyors meghajtók ne csak cache szerepet töltsenek be, hanem teljes értékű tárhelyként is funkcionáljanak. Ha ilyen lehetőséged van, érdemes kihasználni, hiszen egy jó minőségű NVMe meghajtó lényegesen gyorsabb, mint a hagyományos SATA SSD. Fontos azonban megjegyezni, hogy a gyorsítótár mérete nem egyenesen arányos a teljesítmény növekedésével. Egy túl nagy méretű cache meghajtó nem feltétlenül hoz látványosabb gyorsulást, sőt egyes rendszereknél a túlméretezett gyorsítótár miatt hosszabb lesz a betöltési idő vagy a rendszer újraindítása. Általános javaslat, hogy a cache mérete a leggyakrabban használt állományok összméretéhez igazodjon. Ha például videókat szerkesztesz hálózaton keresztül, akkor érdemes azt figyelembe venni, hogy mennyi ideig tart egy projekt és milyen fájlokat használ leggyakrabban. Régebbi operációs rendszereknél azt is be kell állítani, hogy a cache csak a kisméretű fájlok írásánál és olvasásánál használja a rendszer, vagy nagy fájlok másolása esetén is. Az újabb rendszereken ez már automatikus. Emellett arra is figyelni kell, hogy ha egyetlen cache meghajtót használsz, az csak az olvasási műveleteknél kerül felhasználásra, ha kettőt, akkor az írási műveletek is gyorsítótárazva lesznek, így azok is fel fognak gyorsulni, de ez egy újabb hiba lehetőség a rendszerben, ezért mérlegelni kell a használatát. Érdemes a memóriára is ránézni. Ha a NAS támogatja a bővítést, akár megduplázva is sokkal simábban fognak futni a szolgáltatások. A Plex, a Docker konténerek vagy a Virtual Machine Manager rengeteg RAM-ot tudnak megenni, főleg ha több felhasználó használja egyszerre a rendszert. Ráadásul, ha két memóriamodult használsz egy helyet, akkor a két csatornás memóriakezelés életbe lépése is tovább gyorsítja a rendszeredet. Ne feledkezzünk meg a hálózatról sem. Egy gigabites kapcsolat már alapnak számít, de ha van rá lehetőség, próbálj áttérni 2,5 gigabites vagy 10 gigabites hálózatra. Itt persze nem elég csak a NAS-t lecserélni, szükség lesz kompatibilis switchre, kábelekre és hálózati kártyára is a kliens oldalon, így ez a megoldás van leginkább hatással a pénztárcádra. Ha tetszett a videó, nyomj egy lájkot, iratkozz fel a TechPercek csatornára és ne felejts el kommentelni sem. Kíváncsiak vagyunk, te milyen NAS-t használsz, és milyen trükkökkel gyorsítottad fel. Használsz cache meghajtót, vagy mindent SSD-re tettél?